Vous êtes sur ITV, la télévision Emmanuel. ITV-n vagytok, az Immanuel gyülekezet televíziója. Nous vous saluons dans le nom de Jésus-Christ. Az Úr Jézus Krisztus nevében szeretettel üdvözlünk titeket. Et nous allons à partir de ce soir débuter nos émissions. Ma estétől fogva, 20 órától kezdődően vannak a műsoraink. Et à travers ces émissions, Dieu va vous bénir. És a műsorok által hiszem, hogy Isten meg fog titeket áldani. Vous allez suivre les enseignements, Itt lesznek tanítások, les prédications, prédikációk, les témoignages, bizonyságtételek, les exhortations bátorítások, qui vont participer à votre foi. amelyek hiszem, hogy megerősítik a ti hiteteket. Et je crois que le Saint-Esprit va se manifester dans vos vies. És én hiszem, hogy a Szent Szellem elvégzi a munkáját az Et je suis életetekben. sûr que l'Éternel va vous bénir. És biztos vagyok benne, hogy az Úr megáll titeket. Et je suis sûr et confiant que l'Éternel va transformer vos vies à travers nos émissions. És bízom Istenbe, hogy átformálja az életeteket műsorok által. Beaucoup recevront la paix, Sokan megkapják a la békességet, joie, az örömöt, la délivrance, szabadulást, le salut. az üdvösséget. Et j'ai une bonne nouvelle à vous annoncer. És hadd mondjak nektek egy jó hírt, C'est qu'à partir de ce soir, hogy ma estétől fogva nous sommes dans une conférence de feu egy tüzes konferenciánk van, qui a débuté depuis hier amelyet elkezdtünk tegnap este, et qui prendra fin le dimanche. és holnap vasárnap estig fog C'est tartani. une conférence vraiment bénie. Ez nagyon áldott Et konferencia, cette conférence se passe dans notre salle que l'Éternel nous a donnée. amelynek a mi termünk adott helyet. Alors, cette salle se situe en Hongrie, à Budapest, dans le 8e arrondissement. Ez a helység Budapesten, Magyarország fővárosában, a 8. kerületben van, Nous sommes sur Békési utca numéro 1. és az utcát úgy hívják, hogy Békési utca, és az 1-es szám alatt vagyunk. Et c'est ici que nous tenons chaque dimanche à partir de 16h nos réunions. És az Isten tiszteleteink vasárnaponként 16 órától Que vous vannak, suivrez aussi à la télévision. amelyet szintén láthattok a Et televízióban. chaque mardi et jeudi, et à partir de 18h, nous avons des prières de feu, des combats spirituels. Il y a des enseignements aussi. És keddenként és csütörtökönként 18 órától pedig imaharc és tanítás hallható ezen a helyen. Et vous êtes les bienvenus. És erre meghívunk szeretettel. Et chaque vendredi, il y aura les réunions des couples. És péntek esténként pedig a házastársaknak. À partir de 18h, nous parlerons sur les mariages et sur les fiançailles. 18 órától a házasságokról, eljegyzésekről is lesz szó. Que l'Éternel vous bénisse. Az Úr áldjon meg Et titeket. dans peu de temps, vous allez suivre un témoignage fortifiant et vivant. Most pedig hallgassatok meg egy erősítő bizonyságtételét Que Dieu vous valakinek. bénisse. Az Úr Jézus áldjon meg titeket. Balogh István vagyok. Szeretnék elmondani egy bizonyságot, egy élő bizonyságot, hogy az Úr mit tett az én életemben. 1996-ban Je m'appelle István Balogh et j'aimerais vous dire un témoignage. Ça s'est passé en 1996. Tehát 1996-ban az Úr csodálatosan meggyógyított egy gyomor fekélyből, de mielőtt az Úr meggyógyított volna, À ce moment-là, donc le Seigneur m'a guéri d'un ulcère. elmentem orvoshoz, megbizonyosodtam arról, Mais avant que ça se passe, j'étais allée chez un médecin. vizsgálatokon által, hogy egy gyomor fekélyem van, Et c'est les médecins qui m'ont dit, après m'avoir examiné, que j'ai un ulcère. és ez egy ilyen seb, a gyomromba került egy seb, amit nagyon sokáig fájdalmakkal kínlódtam, Et donc c'est une plaie à l'intérieur de l'estomac, vous savez, et j'ai beaucoup souffert. J'ai eu des douleurs. és az orvosok azt mondták, hogy műtétre kerül sor, Et d'après les médecins, il fallait m'opérer. de én hálát adok az Úrnak, hogy erre nem került sor, Mais je rends grâce au Seigneur qu'il ne fallait absolument pas m'opérer.
megismertem a mindenható egyszülött fiát, a názáreti Jézus Krisztust, J'ai fait la connaissance du Fils de Dieu, de Jésus-Christ de Nazareth, aki beavatkozott az én életemben, qui m'a touché és csodálatosan meggyógyított a gyomorfekéből. et m'a guéri de mon ulcère. Nagyon hálás vagyok, mert Isten emberén keresztül szólt az én szívemhez, az Úr, C'est à travers d'un homme de Dieu que Dieu m'a appelé. és mikor szólt az Úr Isten emberén keresztül, csodálatosan rám szállt az Úrnak a jelenléte, ereje, Et à ce moment-là, à travers cet homme, j'ai entendu la parole de Dieu, la présence de Dieu était descendue sur moi. és mikor Isten ereje rám szállt, Isten emberén keresztül imádkozott értem, Et lorsque cet homme de Dieu a prié pour moi, la force de Dieu était sur moi. abban a percben egy csodálatos természet fölötti gyógyulás történt. Et à ce moment-là, précisément, la guérison était faite en moi, Az én életemben. dans ma vie. És ezért hálás vagyok az Istennek, Et je suis très reconnaissante à Dieu. és nagyon csodálatos az Úr, akiben én hiszek és bízok a mai napig, Et le Seigneur en qui j'ai placé ma confiance, il est vraiment merveilleux. és visszamentem az orvoshoz, és megbizonyosodtam arról, hogy ez a csúnya betegség eltűnt. Et je suis retournée chez le médecin et nous étions tous convaincus que cette vilaine maladie a disparu. És ezért hálás vagyok a mai napig, és nem csak 96-ban gyógyít a mi Urunk, Et je suis très reconnaissant à Dieu. Et le Seigneur ne guérit pas seulement en 1996, szeretném bátorítani a nézőket is, hogy adják át az ő szívüket, és bármilyen problémájuk van az ő életükben, et j'aimerais vous encourager tous qui me regardez, que ayez confiance en Dieu et que vous ayez n'importe quel problème, apportez-le lui. ha hittel az Úr elé járunk, bármi megtörténhet a mi életünkben. Parce que si nous croyons, si nous avons la foi, tout peut passer dans notre vie. És adjuk át a mi szívünket, és az Úr az gyógyít, szabadít, megszabadít bármilyen betegségből és bármilyen problémákból. Il faut seulement que tu donnes ton cœur à Dieu, au Seigneur, et il peut te libérer, te guérir de toute maladie. Én itt, személyesen most itt vagyok, én egy bizonyság vagyok, hogy ténylegesen az Úr meggyógyított ebből a csúnya betegségből, és én hálás vagyok a mindenható egyszülött fiának, a názáreti Jézus Krisztusnak. Et je suis là comme témoin de toutes ces choses, qui était guéri de cette maladie, et je suis très reconnaissant à Dieu pour cela. És köszönöm, meghallgattam. Merci de m'avoir écouté. Az Úr áldjon meg mindenkit, szeretnék elmondani egy bizonságot. 10 évvel ezelőtt elmentem méhszűrésre, amit minden hölgy megkap, ugye egy kötelező vizsgálatra, és az orvos miután megvizsgált, kérdezte, hogy a családomban volt-e rákeset, és mondtam, hogy igen, minden asszony ebbe halt meg. És elkezdett nyugtatgatni, és tudjátok, hogyha egy orvos nagyon nyugtat valakit, akkor minden okunk megvan arra, hogy nyugtalanok legyünk, és azt mondta, hogy következő kedden, ez csütörtöki nap volt, jöjjek vissza, és be kell, hogy feküdjek a kórházba. Aznap este én elmentem a bibliaóránkra, és megkértem a pásztort, hogy imádkozzon értem, mert az orvos egy nagyon csúnya dolgot látott ott alul nekem, egy jó nagy kelevényt, amit azt mondta, hogy ki kell venni, és utána megvizsgálják, hogy rákos-e. Amikor a pásztor imádkozott értem, én leestem a földre, ez még velem nem nagyon fordult elő, és tudtam akkor ott a földön, hogy a Szent Szellem engem megoperált. Ilyen kis tűzúrásokat éreztem, nem fájt, kicsit kellemetlen volt, de mikor fölálltam, megvolt a szívemben az a bizonyosság, hogy én meggyógyultam. És következő kedden már nem a fogkefémmel és a hálóingemmel mentem a kórházba, illetve ehhez az orvoshoz, hanem azzal a kéréssel,
hogy újra vizsgáljon meg. Mikor bementem az orvoshoz, kértem őt erre, azt mondta, rendben van, hát hogyha ez önt megnyugtatja, akkor újra megvizsgálom. Miután megvizsgált, egy jó darabig csöndben maradt, és utána azt mondta, asszonyom, ismeri a feles borsót? Mondtam, igen. Azt mondja, hát itt van valami ilyen kis picike dolog, de keljen fel, menjen haza. Semmi baj. Én úgy meglepődtem, mert akartam neki bizonságot tenni, hogy engem az Úr meggyógyított, de már a folyosón voltam, mikor észrevettem magam, és hazajöttem, és ezentúl tényleg nagyon sokaknak elmeséltem ezt a bizonságot. Úgyhogy remélem, hogy nektek is hasznotokra lesz ez, és a hitetek bátorítja ez a bizonságtétel. Az Úr áldjon meg. Que le Seigneur vous bénisse. J'aimerais vous dire un témoignage. Ça s'est passé il y a 10 ans à Budapest, où j'habite. J'ai reçu une convocation pour un examen obligatoire que chaque femme a en principe une fois par an. Et j'y suis allée chez le docteur qui a trouvé une très vilaine chose dans mon utérus. Et il m'a questionné si dans ma famille il y a eu des cas de cancer. J'ai dit oui, toutes les femmes sont mortes là-dedans. Et là, il commençait à me calmer en disant que ça veut rien dire, tout ça. Il m'a tellement bien calmé que je suis devenue très inquiète. Ensuite, c'était un jeudi et il m'a dit qu'il faut que je revienne le mardi suivant, déjà avec ma chemise de nuit et brosse à dents, pour que je sois opérée de cette vilaine chose. Mais ce jour-là, il y avait une étude biblique dans notre église et à la fin, j'ai demandé à notre pasteur de prier pour moi parce qu'il y a eu ça. Il l'a fait et là, sous la force du Saint-Esprit, j'étais tombée par terre où j'ai senti carrément que j'étais opérée par terre par le Saint-Esprit avec des petites piqûres d'aiguilles, je ne sais pas trop, mais ça ne m'a pas fait mal. Mais quand je me suis levée, j'étais persuadée que j'étais guérie. Il n'y avait plus de cancer. Donc le mardi suivant, j'y suis allée chez le docteur, mais sans ma brosse à dents et la chemise de nuit. Et je lui ai demandé cette faveur de me réexaminer, ce qu'il m'a fait. Et après, il y a eu un grand silence. Et il m'a demandé, madame, est-ce que vous connaissez les lentilles? J'ai dit oui. Il me dit, ben, il y a ça ici, bon, c'est pas du tout gênant, habillez-vous, vous pouvez partir. J'étais tellement étonnée que je me suis retrouvée dans le corridor sans que je puisse lui raconter ce qui s'est passé. Pourtant, je voulais lui donner mon témoignage, que c'est Dieu qui m'a guérie, mais depuis, je le fais. Et c'est ce que je viens de faire et j'aimerais que ce témoignage contribue à fortifier votre foi. Que le Seigneur vous bénisse. Vous avez écouté les messages Meghallgattátok az üzeneteket, et je sais que l'Éternel vous a parlé. és tudom, hogy az Úr szólt hozzátok. L'Éternel vous a touché. Az Úr megérintett Nous sommes dans les temps de la fin. Az utolsó időket éljük, Et Jésus-Christ revient bientôt. és Jézus Krisztus nagyon hamar vissza fog jönni. Et si l'Éternel t'a touché, És hogyha az Úr megérintett téged, il faut que tu l'appelles dans ta vie. akkor kell, hogy behívjad őt az C'est életedbe. bien que tu vas dans une église. Jó dolog az, hogyha jársz egy Maintenant, la gyülekezetbe, question est celle-ci. de az a kérdés, Est-ce que tu es sauvé? hogy van-e üdvösséged? Est-ce que tu as déjà reçu le Seigneur dans ton cœur? Hogy vajon befogadtad-e már a szívedbe Est-ce que Jézust? tes péchés sont pardonnés? Hogy megbocsájtotta-e már a te Et bűneidet? laisse-moi te poser une question ce soir. Hadd tegyek föl neked egy kérdést ma Si este. tu mourrais ce soir, Hogyha ma este meg kellene halnod, où iras-tu? hova mennél? Dans l'enfer A pokolba? ou dans les ciels? Vagy a mennybe? Si le Seigneur Jésus-Christ, Ha Jézus Krisztus, le roi des rois, a királyok le Seigneur királya, des seigneurs, az uraknak ura, revenez ce soir, visszajönne ma, iras-tu avec lui? vele mennél? Nous sommes sûrs que nous irons avec lui.
Mi biztosak vagyunk abban, hogy velem Parce que nous megyünk. l'avons reçu dans notre cœur Mert őt befogadtuk a comme szívünkbe, notre Seigneur mint Urunkat, et Sauveur personnel. és személyes megváltónkat. Jésus-Christ te dit ce soir, Jézus Krisztus mondja neked ma, voici, je me tiens à la porte, íme az ajtó előtt à la állok, porte de ton cœur, a te szívednek az ajtaja előtt, et il frappe. és zörgetek. Si tu lui ouvres la porte de ton cœur, Hogyha kinyitod a szíved ajtaját, il va y entrer, ő belép, il va te sauver, és Il megmenti va az te életedet, purifier. és il megtisztít va te téged, laver, és megmost téged, il va te délivrer megszabadít de la dépression, a de ta depressziótól, maladie, a betegségtől, car rien ne lui est impossible. mert semmi sem lehetetlen az ő számára. Alors si tu veux les recevoir, Tehát, hogyha be akarod őt fogadni, ferme tes yeux, akkor csukd be a et szemedet baisse ta most, tête, hajtsd le a et fejedet, dis après moi, és mondd utánam, Dieu d'Abraham, Ábrahám Istene. dis après moi, Dieu d'Abraham, Mondd utánunk, Ábrahám Istene. je viens à toi tel que je suis ce Jövök soir. te hozzád, amint vagyok, Je reconnais és én beismerem, que je suis pécheur. hogy bűnös vagyok. J'ai péché contre toi, Bűnös voltam, ellened vétkeztem, mais ce soir, de ma este je viens à toi. jövök te hozzád. Je reviens à toi. Visszajövök te hozzád. Tendre Père, Édesatyám, pardonne mes péchés. bocsáss meg minden Et bűnömet. merci de ce que tu as envoyé ton Fils Jésus, És köszönöm neked, hogy elküldted a fiadat, Jézus qui a Krisztus, donné sa vie pour moi. aki értem adta oda az Qui est mort életét, pour moi. aki meghalt Seigneur értem. Jésus-Christ, Úr Jézus Krisztus, je t'ouvre mon cœur kinyitom most a szívemet et je te előtted, reçois és befogadlak téged comme mon abba, Seigneur mint személyes uramat et mon Sauveur és personnel. megváltómat. Et je crois És én hiszem, que toi tu es le Fils de hogy Dieu. te vagy Isten fia, Et je crois és hiszem, que tu étais mort hogy te meghaltál, et tu es ressuscité. és feltámadtál. Tu es sorti du tombeau Kijöttél a sírból, et tu es assis à la droite de Dieu le Père. és az Atya Isten jobbján ülsz most. Seigneur Jésus-Christ, Úr Jézus Krisztus, efface mon nom dans le livre de la mort töröld ki az én nevemet a halál könyvéből, et écris-le és írd fel azt dans les livres des vies. az élet könyvébe. Seigneur, Uram, lave-moi, mossál meg engem, purifie-moi tisztíts meg par ton sang précieux a te drága et véreddel, remplis-moi de ton Esprit és Saint. töltsd be engem a te szellemeddel, Je te dis merci és megköszönöm pour le neked salut, az Merci üdvösséget. pour Köszönöm, la vie éternelle. köszönöm az örök Que ton nom életet. soit béni A te neved legyen aujourd'hui áldott, ma et à jamais. és mindörökké. Au nom de Az Jésus-Christ. Úr Jézus Krisztus nevében. Amen. Amen.